Aglegény grófunk rossz viccnek, a mi vér Aglegény grófunknak a rossz viccek voltak a gyengéi. Így hát először is levitte a fullajtát a borpincéjébe, és leitatta. Majd papírt tekert egy darab méhviaszt, s hatalmas betűkkel odaírta: orvosság kürtszó ellen használati utasítás. Olvasd fel és öntsd a hasfájos kis állatkák fülébe. A csomagot átadta a részeg suhancnak, és meghagyta, hogy vigye el a bárónénak. Majd behívta Sándort, és ezt mondta neki: Sándor, kedves szomszédunk, a báróné nemrég küldött egy levelet, melyben felkért, hogy mondjam meg neked, mennyire mély benyomást tesz rá a gyönyörű kürtmuzsika, melyet hetente kétszer birtok a sarkán eljátszani. Annyira tetszik neki, hogy azt kérte tőlem, megoldható lenne, hogy te, Sándor, kétszer olyan hosszan és kétszer olyan hangosan játsz, mint eddig tetted, valahányszor csak arra jársz a jövőben. Gondolod, hogy meg tudnád tenni ezt a szívességet a kedvéért, Sándor? Ne feledd, igen előre haladott korú, talán már nem sok ideig élvezheti a szép kürtzenét. Sándornak leesett az álla. Az Isten verné meg azt a kertészt, mondta a levegő után. Miféle kertész? Kérdezte ártatlanul a gróf. Hát a báróné kertészét, dühöngött a mélyen megrendült Sándor. Tegnap nekem rontott, és azt mondta, hogy a báróné, áldja meg az Isten, nem akarja, hogy többet kürtömön játszam. Hát nem a legsemmerjekelőbb átkozott hazug, akit valaha láttam? Bizonyára az, bólintott a gróf, annélkül, hogy mosolynak akár a leghalványabb nyoma is látszott volna az arcán. Én is azt hiszem, hogy bizonyára az, Sándor. Hát akkor ne hagyd abba, hanem fújd azt a kürtöt, ahogy jól esik, hogy szegény öreg hölgynek örömet okoz. Fújj csak olyan hangosan, ahogy tudod, ha ez tetszik neki.